Szóval a források, amikkel ma foglalkozunk, hát egy fantasztikus kulturális ütközésbe rántanak bele minket. Abszolút. Az egyik sarokban ott van Lilla, egy nagyvárosi reklámszakember. Az élete, tudod, a briefekről, a határidőkről, meg a narancslé kampányokról szól. Igen. A másikban meg a nagymamája, egy faluban, ahol a rozmaringnak álmai vannak, az illatok meg a lélek üzenetei. Jól összefoglaltad. Szóval a mai feladatunk az, hogy kibontjuk ezt a két világot. Megnézzük, mi történik, amikor a PowerPoint logika találkozik, mondjuk úgy a gyógynövényes bölcsességgel. És a kiinduló pontot a forrásai tökéletesen megragadják. Lilla élete az a kontrollról és a mérhetőségről szól. Pontosan. Neki a narancs szó már rég nem a napfényt jelenti. Vagy a gyümölcsöt. Hanem egy színkódot. Egy pontosan definiált árnyalatot egy brand guideline-ban. Ezzel szemben a falu egy olyan világ, ahol a dolgoknak nem logikájuk van, hanem ritmusuk. Igen, ritmusuk és érzésük. És ez a kulturális sok adja az egész helyzetnek a komikumát, de a mélységét is. És ez a kontrollmánia, ez Lilla minden percében ott van, ugye? Persze. A városi valósága, a keserű kávé illata, a telefon, ami folyamatosan zizeg, a közelgő pitch a narancslé kampányról. Minden erről szól. Még a természet is csak egy marketingeszköz egy plakáton a metróban. Érezd a természet erejét. Igen, és a cinizmusa, amit a forrás is említ, az egyfajta páncél. Hát persze. Egy olyan világban, ahol a teljesítményedet negyedéves riportokban mérik, ott az érzés egy megbízhatatlan, sőt veszélyes dolog. A forrásaidban az egyik legélesebb kontrasztot a csend leírása adja. Igen, az nagyon erős. A városban a csend az csak a zaj hiánya, szinte nyomasztó. Ott a faluban viszont a csend tele van hanggal. A tücskök, a szél. Pontosan. A nagymama mozdulatai szertartásosak. Egy teafőzés is rituálé. Nem egy feladat, amit ki kell pipálni. Az egyik a jelenlét, a másik a teljesítmény világa. És ez a két világ, a teljesítmény és a jelenlét egyetlen párbeszédben össze is csap. Ez tökéletesen megmutatja a szakadékot. Amikor az olajokat kínálja neki. Igen. Lilla skeptikusan odaveti. Mama, tudod, hogy én nem hiszek az ilyesmiben. Mire a nagymama válasza zseniális. Nem egy cáfolat, hanem egy teljesen más perspektíva. Azt mondja, nem azért vannak, hogy meggyógyítsanak, hanem hogy emlékeztessenek. És Lilla erre a logikát hívja segítségül, mint egyetlen fegyverét. Persze, mi mást tenne. Ezek csak illatok, kémiai anyagok, nem beszélnek, nem gondolkodnak. És a nagymama válasza erre egyszerűen lefegyverző. Nem hiszem, Lilla. Érzem. És ezzel vége a vitának, hiszen hogyan vitatkozol egy érzéssel? Nincsenek rá érvek, nem lehet betenni egy Excel táblázatba. Engem az fogott meg igazán, hogy ez nem a tudomány és a spiritualitás harca, nem erről van szó. Nem, sokkal személyesebb. Igen, ez két egymással párhuzamos valóság értelmezés ütközése, Lilla a bizonyítható, mérhető tények világából jön, ahol mindent le kell írni egy prezentációban. A nagymama meg... A nagymama egy olyan tudást képvisel, ami az érzékelésen, a megérzéseken alapul. A generációs tapasztalaton. Ugyanakkor felmerül a kérdés, hogy ez a fajta tudás nem csak egy romantizált elképzelése a múltból. Lilla világában egy megérzés, ami nincs adatokkal alátámasztva. Az a karriered végét jelentheti. Ez teljesen jogos felvetés. Nem mondhatod a megbízónak, hogy érzem, hogy ez a kampány működni fog. Persze, de a nagymama bölcsessége pont abban rejlik, hogy nem is próbálja meggyőzni Lillát. Nem érvel. A forrásban az a mondata, az mindent elárul. Nem baj, ha nem hiszel. A föld nem sértődik meg, ha valaki nem hallja. Csak vár. Ami a legudvariasabb módja annak, hogy azt mondja, majd kinövött kislányom. Pontosan. Ez a fajta természeti léptékű türelem az, ami a városi logikát teljesen lefegyverzi. Összefoglalva tehát, a forrásaid nem csupán egy városi lány falusi kalandjáról szólnak, hanem arról a humoros és mély küzdelemről, amikor a racionális elme egy olyan világgal találkozik, amit nem lehet táblázatokba foglalni. Igen. Ahol a nagymama szerint a csend él, a rozmaring pedig álmodik. És erre nincs jobb bizonyíték, mint az, hogy ő érzi. És ez elvezet minket a végső gondolathoz, a kérdéshez, ami már neked is szól, aki hallgatsz. Mi történik, amikor a saját, jól felépített, logikus világodba belép valami, ami teljesen ellentmond a szabályaidnak, de mégis
Működik? Vagy legalábbis hatással van rád? Vajon mihez kezdünk azokkal az élményeinkkel, amikre nincsenek szavaink, csak érzéseink?